akinek van eleje, van ideje, van akarata, ahhoz a sportoljon, az egy más emberré válhat. Mondták, hogy a sport megtanít bennünket küzdeni, megtanít újrakezdeni, megtanít akár nyerni, vagy akár veszíteni, a vesztesből pedig újra nyertes lehet, ha feláll, megtanít bírói döntések elfogadására, mindarra megtanít, amire szükség van az életben. Ezekkel a szavakkal köszöntötte a tavalyi sportgála díjazottjait Bunta Levente városunk polgármestere, aki az egy hét múlva esedékes 2015-ös gálán szintén elismerésben részesíti Székelyudvarhely azon sportembereit, illetve az ezen a téren tevékenykedőket, akik kiemelkedő teljesítményükkel öregbítették városunk hírnevét. A polgármesteri hivatal és a Székelyudvarhelyi Sportért Egyesület közös szervezésében ugyanis 5. alkalommal hozzák tető alá a sportgálát. Az ünnepélyes esemény március 19-én délután 6 órakor kezdődik a megújult stúdió mozi nagy termében. Mint minden évben, idén is díjazzák többek között a város legjobb, országos, valamint nemzetközi versenyeken dobogós helyezést elért ifjúsági és felnőtt csapatait, egyéni sportolóit, a szabadidős sportrendezvények szervezőit. Elismerésben részesülnek azok az edzők, sportvezetők, testnevelő tanárok, sportújságírók is, akik 2014-ben munkájukkal és szakértelmükkel hozzájárultak Székelyudvarhely sportéletének fejlődéséhez, ugyanakkor azokat a sportembereket, akik életük során a Székely anyaváros hírnevét öregbítették. A polgármesteri hivatal az elmúlt évhez hasonlóan a legnépszerűbb közönség díjat is átadja annak a csapatnak és annak az egyéni sportolónak, akik a városlakóktól a legtöbb szavazatot kapták. Tavaly például az év legnépszerűbb sportolója a közönség szavazatai alapján Balla Bálint, az ISK 8 éves teniszezője lett, a város legnépszerűbb csapata pedig az Areopolis SC Fluorból csapat. A javaslatokat január folyamán várták a lakosságtól, ezekből több mint 100 érkezett a határidő lejártáig, mondta Bálint Attila sajtóreferens. Tavaly március elején tartották a sportgálát Székelyudvarhelyen, akkor közel 150 díjat adtak át.